mennyire népszerű sportág a kengó ma Lentiben? Az elején nagyon sokan voltunk, aztán az embereknek a kitartása és a lelkesedése sajnos csökken. Ezért próbáljuk toborozni az embereket, hogy jöjjenek kengózni, ugyanis a kengó nagyon jó izületkímélő sport, kíméli a bokat, tért, gerincizületet, rendkívül motiváló. Mitől más ez, mint adott esetben a bármelyik másik sportág? Tehát mi adja az előnyét legfőképpen? Az előnyét szerintem legfőképpen az, hogy nagyon ritmusos zenére mozgunk bent, egyszerű koreográfiákkal, mindenki el tudja sajátítani, nagyon könnyű megszokni. Milyen gyakran vannak edzések? Kedden és pénteken 6-tól 7-ig vannak az edzések. Milyen gyakran jártok fellépésekre? Hát, ahogy hívnak bennünket, minden fellépést megpróbálunk elfogadni, és minden fellépésen próbálunk részt venni. Ha valakinek megtetszett ez a mozgásforma, akkor bátran bemehet egy ilyen egyórás edzésre, és megnézheti, hogy dolgoztok, adott esetben ki is próbálhatja? Természetesen mindenki, tehát a kezdőket is szívesen várjuk, mindenki fel tudja venni a ritmust a kengóval. Először nem biztos, hogy egy órát végig tud ugrálni, de vissza tud venni, tehát mindenki a maga energiáját be tudja osztani. Mióta működik az Egyesület itt Szombathelyen, és hány tagja van? Hivatalosan 15 éve működünk, de már közel 20 éve, hogy az ugrókötelezéssel foglalkozunk Szombathelyen. Jelenleg olyan 60 és 65 között mozog az Egyesületünknek a taglétszáma. Ez óvodáskortól egészen a felnőtt korosztályig. Fiúk és lányok, hát fiúból kevés van, többségében lányok. Mennyire könnyen elsajátítható sport ez, és mennyire szerethető? Szeretni nagyon lehet, én is nagyon szeretem. Kitartás az nagyon fontos, mert egy idő után elég monotonná válik a gyakorlás, és bármilyen könnyedénnek tűnik az, amit most itt a lányok csinálnak, nagyon sokat kell érte dolgozni. Tehát azok lesznek igazán jók, akik hosszú éveken keresztül kitartóan gyakorolnak, ők tudnak igazán magas szintre eljutni. Kitartó munkának gondolom van eredménye is. Milyen versenyeken szoktak indulni, és milyen eredményekkel szoktak végezni? Az első generációnk, akik most már felnőttek, 28 éves a legidősebb versenyzőnk, ők nagyon sok világ- és Európa-bajnokságon vettek részt, és hát ott aranyéremmel is több alkalommal tértek haza. Bejártunk a világon nagyon sok országot, voltunk a tengeren túlon, Amerikában, Ausztráliában 2 alkalommal, és Európa számos országában. Többszörös világ- és Európa-bajnok csapatunk van, tehát ebben a felnőtt korosztályban, akik most már aktívan nem versenyeznek, viszont talán a legbüszkébbek arra vagyunk, hogy az Egyesületünk 2 tagja is a világhírű Cirque du Soleil társulatnak a tagja. Hogy látja, az ilyen bemutatóknak mi a hozadéka? Mennyire ismerteti meg az embereket ezzel a sporttal? Nagyon sok bemutatót tartunk, mivel nem vagyunk olimpiai sportág, úgynevezett vonal alattinak nevezik ezt a sportágat, és támogatottságban ez nagyon lényeges, mert nem vagyunk államilag támogatott, illetve kiemelt sportág. Viszont ahhoz, hogy magas szinten működjön bármilyen egyesület, ahhoz nagyon sok pénz is kell. Mi abban szerencsés helyzetben vagyunk, hogy a bemutatókból tudunk pénzt csinálni. Hát, hogy ez mennyiben befolyásolja a sportág népszerűsítését, biztos, de még mindig találunk olyan embereket, akik nem hallottak róla. Ez egy érdekes dolog, pedig Magyarországon több mint 15 egyesület működik az ország különböző részén. Valamennyire a családból hoztad az egészséges életmódot és annak szeretetét. Mikor tudatosodott benned, hogy ez jó dolog? Tulajdonképpen mindig is ezzel szerettem foglalkozni. 6 éves koromban kezdtem el ritmikus sportgimnasztikázni, és onnantól valamennyire az élsport teszi ki az életem, mert 18 éves koromig a ritmikus gimnasztika válogatott voltam, utána fitness, most curling, és közben jött a tömegsport rész is, úgyhogy mindig is benne volt az életemben, és hogyha meg kell határozni, hogy minek tartom magam, akkor sportolónak még mind a mai napig. És a fitness manapság mennyire népszerű?
A fitness az egyre népszerűbb, de azt látom, hogy a legtöbb ember felismerte azt, hogy az egészséges életmód, meg az egészség az egy érték, de azért kevesen tesznek érte. Sokan vannak olyanok, akik szeretnék és elhatározzák, hogy majd, de még nem jött el az a pillanat. Azoknak segíthet egy ilyen rendezvény, meg egy ilyen út, hogy kapnak egy kis hitet, egy kis elszántságot, egy kis kedvet a mozgáshoz, és én ebben nagyon hiszek. Mennyire van kitartása a magyar embereknek? Hát a magyar hölgyek gyönyörűek, világszerte tudjuk ezt, de azért nagyon sokan nem teszik meg azt a néhány lépést, amire szükség lenne. Gondolok itt a mozgásban a heti 3x1 óra mozgásra, ami azt gondolom, hogy tényleg a minimum, mert hogyha arra gondolunk, hogy az ember mint genetikai lény minden nap mozgott, vadásztunk, halásztunk, futottunk a mamut elől a mamut után, minden nap mozogtunk több órát, és mára már el tud telni úgy egy nap, hogy egyáltalán meg sem mozdulunk, és hogyha valaki azt mondja nekem, hogy 3x1 órát sporttól a héten, akkor én arra azt mondom, hogy tényleg csodálatos, de hogyha visszagondolunk, akkor azért ennél sokkal többet tett az ember korábban. Ezek a vidéki bemutatók mire elegendők? Mennyire ösztönzőleg hatnak az emberekre? Én minden tömegrendezvényben hiszek, mert működik egyfajta tömegpszichózis, amikor az emberek együtt szeretnek valami jót tenni. Én azt hiszem, hogy ha az egészségünkért küzdünk, és azért vagyunk együtt, az egy nagyon jó cél, és általában azt látom a szemeken, hogy élvezik az emberek, hogy jól esik nekik, és utána kapnak egy kis újabb hitet, elszántságot, energiát ahhoz, hogy a hétköznapokban, a szürke hétköznapokban is folytassák. Mi minden építhető be egy ilyen bemutatóba? Én próbálok mindig minden izomcsoportra dolgozni, és a gerinc tartóizmait külön megdolgoztatni, mert mostanában annyian ülnek a számítógép előtt, meg ülő munkát végeznek, egyre rosszabb a tartásunk, ezen lehet változtatni. Egy picit szeretem azt, ha érzik is, de azért nem úgy, hogy másnapra hatalmas izomláz legyen. Csináló egy ilyen csoportos óra, főként szabadtéren, friss levegőn, szerintem nagyon kellemes. A fitness mellett van egy ilyen felnőttkori szerelem, a curling. Erre mennyi idő jut? Curlingezni én egy héten 3-szor curlingezek, 3 edzés van, ebből 2 csapat és egy egyéni. Decemberben a B-ligában megnyertük az Európa-bajnokságot, úgyhogy ebben az évben már az A-ligában indulhatunk a csapatommal. 4 fő egy csapat, úgyhogy ez abszolút egy csapatsportág és olimpiai sportág végre, úgyhogy lehet, hogy életemben először kijutok egy olimpiára is, mert az eddigi sportágaimban nem sikerült. Béres Alexandra, mint sportoló elsősorban, de most már elsősorban, mint anyuka, mondhatjuk ezt. Mikortól kell elkezdeni a gyerekeket az egészséges életmódra nevelésre, illetve a sport szeretetére? Szerintem a szülői példa az mindennél többet ér, hogyha a gyerek szívesen mozog együtt a szülővel, és a szülő is együtt csinál vele bizonyos sportokat, mozgásokat, szabadtéri rendezvényekre elmennek, akkor ehhez kedve van a gyereknek, csak nem szabad arra bízni, hogy te akkor menj oda és tornáz, így magától nem fog, hogyha a szülő együtt tornázik vele, akkor sokkal szívesebben. Az én kislányom nagyon szeret eljönni velem órákra, de természetesen ehhez nem kell oktatónak lenni, hogy a sport szeretetét átadjuk, csak egy motivált szülő szükséges ehhez. Én azt hiszem, hogy a táplálkozásban is nagyon nagy szerepe van a szülőnek, hiszen amit ilyenkor adunk a gyereknek, azt szereti meg. És az lesz utána az a normális standard, amitől ugye nagyon nehéz a későbbiekben eltérni, hogyha a gyerek a kicsit könnyebb út irányába megy, mert a szülő könnyebb utat választ, és csak a sült krumplit és a rántott szeleteket adja neki, akkor ezt fogja megszeretni, és a későbbiekben nagyon nehéz lesz erről leszoknia. Hogyha a szülő megismerteti a gyereket a zöldségekkel, gyümölcsökkel, finoman főz neki, erre fordít időt, akkor pedig ez lesz a normális igénye a gyereknek.